Üdv mindenkinek, sziasztok! Itt vagyunk újra a Laptimingban, és egy olyan vendéget köszönhetünk mellettünk, aki még nem volt itt a műsorban, viszont nagyon híres a magyar médiában, a YouTube-on, és YouTube-on, Szép volt Zoltán a YouTube-on, van saját csatornája, nem is egy, és hozni fog az elkövetkezendő időszakban több autót, most egy ilyen szép zöldet hozott, már is kezdünk. Hedo, az út, ami összeköt. Modell és hobbi, a modellautóbázis. Ne érd be kevesebbel, használd te is azt, amit Bútor Róbert. Kérd az olajcserét szerelőttől Eneosszal. Csatornánk partnere az Unibet Magyarország. Oliver, nagyon-nagyon szépen köszönjük, hogy hoztad a kocsit, és azt mondjuk el a nézőknek, hogy mikor elkezdtünk tárgyalni arról, hogy érdemes együttműködni, akkor azért az abból is kiindult, hogy nálunk is mindenki kérdezi, hogy Oliver, mikor hoz az autóit? Erre mikor felhívtalak, mondtad, hogy na nálatok meg folyton azt írogatják, mikor hozod a Laptimingba? Igen, összes videó alatt szerintem az összes autóra, de főleg a Justy meg a Cultus arra kíváncsiak. Hát az jelen pillanatban nem üzemel, úgyhogy ezt tudtuk hozni, de nincs ezzel akkora baj. Talpra állnak, úgyhogy valamikor elhozzuk azokat is. Azt mondd meg nekem, hogy a Yaris története honnan indul és most hol tart? Egy kicsit mondd el a mi nézőinknek is, akik esetleg még nem látták, hogy ezt... Persze. Én nyilván láttam, amikor átvetted, szokás szerint kifejeltél vele erőből egy kereskedés ajtaján vagy ablakán, de akkor még olyan egész utcai autónak tűnt. Igen, igazából nagyon messze nem vagyunk azért a gyári állapottól, szeretnénk ennél sokkal messzebb lenni tőle, de hogy honnan indult, ugye a Justit faragjuk már 2 éve, vagy talán a Covid óta. Az ugye egy összkerekes setuppal, mely egy 1.3 GTI turbo, keréken volt 210 lóerő, egy tolósváltóval, hegesztett hátsó diffivel, és igazából az volt a koncepció, hogy én mindig hátsókerekes autóval mentem, de engem igazából az összkerék vonz a legjobban. Nekem azt tetszik a legjobban, hogy összkerékkel keresztbe menni. És valahogy ezt próbáljuk elérni, hogy legyen egy erre alkalmas autó. Na most a Justy az elérte a határait, olyan tekintetben, hogy a hajtásláncnak vége van, szóval az már ezt nem bírja. Nem véletlen, nem tudtad hozni. Igen, nem véletlen. Igen, a váltó a legkritikusabb pont. 911 turbo. Igen. Igen, egy kicsit mélyebbre kell zsebben nyúlni, mint a Yarisnál. És akkor ez szépen ment, elértük így a határokat, és akkor most jutottunk egy olyan küszöbpontig, hogy ha teszünk bele egy olyan váltót, meg egy olyan hajtásláncot, ami bírja, akkor egy olyan pénzt kell most megint rádobnunk, hogy akkor jött a gondolat, hogy na jó, akkor inkább GR Yaris, és akkor ott a kiindulási pont lesz az, amit mi mondjuk nagy nehezen elértünk a Justy-val. És akkor itt úgymond ez a nulla pont, és erre minden van. Szóval tudsz venni váltót, stb., amit akarsz. Ezeket, amiket ugye tudjuk, hogy lehet rendelni, ezeket inkább Japánból rendelteted, vagy európai cuccokból gondolkoztok? Minden európai? Aha. És most hol tartunk? Ugye láttam például pont tegnapi posztban, hogy még az utolsó pillanatban is futómű ment bele. Még ma reggel is csere volt. Ez nagyon vicces, tehát a social media csodája, hogy láttam, hogy Oliver megosztja, hogy az Yarisba teszik a futóművet, mondom, de jó, nekünk hozzák, hogy igen. most pontosan milyen setup-kal érkeztetek. Most ugye van egy semi-slick rajta, egy Toyo semi-slick, egyébként csak egy ültetőrugót kapott, egy Airbag settet, 25 millivel lejjebb van, kicsit keményebb így. Van egy másik kipufogó rendszer alatta, OPF delete van, egy légszűrő, amivel több levegőt kap, nem tudom, hogy teljesítményben számít, nem valószínű, hogy így még a gyári EQ-val túl sokat, a Cyvex lesz majd a következő lépésünk. Benne van 2 rekáró pole position, ami viszont nagyon sokat számít a gyárihoz képest, mert lejjebb is van, meg tart is. Szerintem durván ennyi. Hát meg úgy van lecsere felni, ahogy látom. Igen. Hát nyilván az kilókat szeretted elhagyni. Igen, meg hát annyira drága az a gyári felni, amit a sportcsomaghoz adnak, hogy már csak azért is levettük, mert félelem, nem akartuk bántani. Majd mikor alig használt orvosautóként el akarja adni, akkor vissza tudják rakni. Hát persze, akkor karcmentes legyen. Most, hogy már gondolom azért mentél vele, mennyivel jobb, mint amikor kifejeltél vele az üvegablakon? Ja, meg még egy dolog, ami talán fontos, amit cseréltünk, hogy kapott egy Powerflex olyan csavart, amivel tudunk dőlést adni neki. Próbáltuk azt a gyári ortolosságát egy kicsit ezzel csökkenteni. Most adtunk még egy kicsi széttartást hátra ma reggel. Elől is egy kicsi széttartása van, és azt hiszem 2,5 fok dőlése. Reméljük, hogy jó lesz. Én itt Kakucson egyszer mentem ezzel a kocsival, még teljesen gyári állapotban, a gyári azt hiszem Pilot Sport gumival, 4-essel vagy 4-jel.
akkor azért elég ortolós volt. Szerintem annál most már jobb, de azért teljesen biztos, hogy nem jó. Ugye ilyen helyzetben, amikor olyan ember jön, akinek tudjuk, hogy a kormány nem szúrja a hátát, ahogy szoktuk mondani, akkor adunk neki lehetőséget majd, hogy menjen ellenetek, de az megkérdezem a két kis driveremet is, hogy mire számítanak. Ugye nálunk a Yaris GR nem ment valami egetrengetőt, igaz, cserébe szar is volt rajta a gumi. Igen, a az a rossz gumi volt, meg el. amikor hozták azt a rally autót, az... Igen, abban meg hajtás programozási problémák voltak. Sokkal jobbat vártunk, vagy legalábbis én biztosan. Az most ment ki, azt láttam. Igen. Az most egy fél éve. Aha, na de most itt múlt héten dobta föl, akkor meg is néztem. Úgyhogy az nem volt valami acélos. Nem tudom, hát ugye a gyári sem volt azért olyan rossz, ott a gumi miatt nem tudtunk azt hiszem normális időt menni. Igen. Úgyhogy ez már azért ránézésre is jobban áll a lábán. Úgyhogy... Hát remélem, hogy annál jobb időt vagy. Azért mondom, hát ha nem, akkor nagyon-nagyon van. Akkor vissza kell jönni Faricsáni. János, te mit vársz? Hát jóval jobbat egyrészt a semi-slick miatt is, meg tényleg az, hogy már ha legalább kicsit lehet dönteni az elejét, már az is valami. Tehát, hogy jobbat kell, hogy menjen. Arra kíváncsi leszek, hogy majd hogy mentek tovább, mert igazából az, hogy ez egy jól forduló, összkerekes, nagyon erős autó legyen, meg gondolom az is cél, hogy majd erősödik. Igen, az látjuk, hogy egy rally csapat is már 2 éve fejlesztik azt, tehát hogy így el lehet vele bíbelődni rendesen. Ez most biztos egy következő lépcső. Igen, főleg az, hogy elmenjen a segge. Igen. Ez a legnagyobb feladat, úgy tűnik, és pedig ez lenne az alap. Igen, ezzel dolgozol. Más azon, hogy tapadjon te azon, hogy elmenjen. Játszátok le. Még egy kérdés, hogy a hidrós kézit melyik pillanatban rendelted meg hozzá? Fú, még nincs meg a koncepció, hogy lesz, meg hogyan, de először kell a hajtásprogram, és utána. És szeki terv van? Van az is. Van. Akkor azért egy törpe versenyautót fogsz csinálni belőle. Igen, az a terv. Aha. Nem tudjuk, hogy majd hova lyukadunk ki vele, meg nem is cél így előre eldönteni, hanem ahogy építgetjük, úgy látjuk, hogy na, akkor most erre menjünk, arra menjünk. Tök jó. De akarsz is majd vele egyébként driftelni? Tehát, hogy elmész abba az irányba, mint az a Ken Block féle? Nem tudom, hogy alkalmas-e rá. Azt tudom, hogy ki lehet belőle hozni keréken 400 ló fölött kényelmesen, szóval ahhoz nem is kell olyan nagyon nagy dolgot csinálni. De nem hiszem, hogy ezt a keresztben autózást ez a hajtáslánc egyébként bírná. Szóval szerintem elmelegedne meg. Hát azért ne felejtsd el, hogy amit a Blokk csinált, az 800 lóerők meg ilyenek. Tehát tudom, azért mondom, hogy ott azért mindegy volt, hogy mondom, milyen. Meg a költségvetés is. Nem tudja ezt elengedni. Játszátok vele, hogy ki kezd, és akkor először lenyomjátok ti, és a végén meglepetésként fog Olivér csapatni. Ki kezdjen köztetek? Megyek én. Akkor te melegítesz. Hogy tudod magadba összerakni, mert egyszerre több projekt is fut, hogy most éppen melyiktől mit szeretnél, meg hol tartunk, ott még hova menjünk tovább. Igazából ez a pályázás, ez most tök új nekünk, szóval még sose csináltunk ilyet, most pedig egyből 3 autóval ezt elkezdtük, mert hogy most még ez is egy pályautó telibe, meg a Porsche-t csináljuk, meg a Cultus Turbót, ami ekte pályautó lett, arra nagyon kíváncsi leszek majd itt, hogy mit tud, mert az abban szerintem van potenciál. Hát párhuzamosan mennek a kocsik igazából. És neked ide-oda átállogatni, hol pálya, hol drift, az semmi? Vezetésileg bármikor? Hát versenyszinten nem is csinálom a driftet, egyébként vezetéstechnikai egyáltalán nem befolyásol. És nem bánod, hogy a driftet elengedted? Vagy? Hát abban a formában, ahogy egyébként most én tudnám csinálni, úgy nem bánom, mert ezért is lettem abban, hogyha lenne egy olyan csapat, szponzor, hogy én csak beüljek és vezessek, akkor nagyon-nagyon szívesen csinálnám, bár akkor is inkább rallycross vagy valami mást, de hát erre nem nagyon van itt lehetőség. Azt pedig, hogy mi folyamatosan azon dolgozunk, hogy ott tudjunk lenni versenyeken, ott elégessünk rengeteg pénzt, és aztán ne történjen semmi, ezt így meguntuk. Sajnos egyébként ezt tudom érteni. Hát ráadásul a drift szerintem egyik legnehézkesebb, mert nem engednek fel sehova, igen. Tehát már mindenhol. Hát a gyakorlásra is, meg hát az is, ahogy mondja Olivér, rohadt sok pénzbe kerül. Nagyon sok pénz, és itt Magyarországon látjuk, hogy már úgymond följebb nem lépünk. Igen. Ha meg külföld, akkor Masters, ott meg aztán olyan pénzekről van szó, hogy ez esélytelen. Meg idő is, szóval az, hogy hát azt látom, és északi versenyek, Európát, igen, egy kurva drága, nagyon messzi lévő versenyek. Csupa olyan országban, ahol egyébként ott lenni is marha drága. Igen, és akkor menj ki futóval, lakjál ott, meg fizesd a csapát, mindegy, szóval nem, ez így nagyobb élmény, ezek az autózások, amit mi csinálunk. Úgyhogy ez most veszelni. Motorhoz még nem nyúltatok, az látszik. Nem.
Hát azt mondtad, hogy kipufogó meg a szűrő, az sem rossz egyébként. De kipufogó is egy ilyen szolid választás, nem? Ja, és egy szelepes egyébként, szóval ezt még el is lehet zárni. És akkor halkabb. Ez főleg hidegindításnál jó, mert akkor nagyon ordít ez. És hogyha ezt becsukva indítod, akkor meg tök diszkrét. Azért túrja az elejét. És tudod, ilyenkor már egybe gondolkozik, hogy... Mit is lehetne variálni? 117 volt az átmeneti tempója. Szerintem miért ez a semi-slick? Ezt szereted, vagy? Nem, nekem nincs tapasztalatom így pályázós slickekkel. Ez volt éppen elérhető méretben is, meg szállítási időben is ez lett. Igen, ez egy fontos mondat manapság, a szállítási idő. Hát igen, hogy igen, egyáltalán mi tud jönni, igen. Mit tudsz megvenni? Meg ilyen volt a Justira is, kicsiben is akartunk összehasonlítós videót, és akkor ez is szempont volt, hogy akkor legyen ugyanolyan, hogy ne a gumin menjen el a teszt. Igen, látványra ez még nagyon ortolósabb. Na de halljuk. És első kör 46,682. Összidő 1 perc 28,511. Akkor azért a korábbi Yarisoknál, meg a versenyautónál is 8 tized, hogy van? 4, 6 és 6 tizeddel jobb, igen, mind a kettőnél. És a második leggyorsabb Toyota, csak Ádámék GRM versenyautója veri meg. Az echte pályautó, igen. De még a kompresszoros GT86-ot is megfogta így. Nem rossz. Nem, 46,682. És azt mindjárt megnézzük, hogy az nagy listába hova elég. A Lusso előtt van egyébként, meg Panamera hibrid, AC Schnitzer M5, Cayman GT4, nem olyan rossz. 46,682 Csabi, 6 tizeddel gyorsabb, mint milyen szépen jár, miközben itt úgy. 6 tizeddel gyorsabb, mint bármelyik másik GR, ami volt Yaris, de azt láttuk kívülről mindannyian, hogy azért még így is tolja az elejét. Nagyon. Nagyon. Nekem meg sem mozdult a hátulja konkrétan egyszer sem. Szerintem ezzel a gyári programmal nem is fog soha. Mármint a hajtásvezérléssel. Lehet. Ha visszaállsz a gázra és minden összeáll, akkor semlegesen jön ki a kanyarból, de... Hasonlót éreztetek a versenyautónál is, nem? A rally autónál is, hogy az is tolta magát. Igen, ez legalább nem tolja úgy meg. Tehát ez akkor jobb, ha visszaállsz a gázra. De bejáraton esélyed nincs, hogy bármit csinálj vele. Szerintem 4 bárra fel. 4 bárra felfújni át, na menjél csokoládé, vidd a kulcsot. Vagy valami. Én mentem márkakupába. Úgyhogy nem tudom. Ez lehetne jobb, ha jobban elfordulna. Igen. Figyelj, A7-es Civic Type-R rally autót is megveri, nem kevéssel. Nem, egyébként úgy önmagában jó, az idő jó, csak nem móka. Szóval igen, ez a baj vele, hogy az idő az jó, és a legtöbb ember... Olivért is ez zavarja, azt mondta, ez a lényeg, hogy ússzon el a hátulja. Igen. Hát ez így most nem jó. Erre. Igen, nem tud kijönni a kanyarból szépen, csak után. Hát meg bemenni is, akkor nagyon meg kéne erőszakolni, hogy becsúszál vele, gondolom, vagy biztos lehet valahogy, hát de... még ilyen terelésváltásos, ilyen azzal még talán valahogy, egy kicsit igen. Elindul, meg én próbálgattam itt úgy, hogy meg is kézüzem a kanyar előtt, és akkor úgy tök szépen elkezd mozogni, de amikor visszaállsz a gázra, akkor bebutul, és ortolósan tudsz mert még nincs is benne az az erő, amitől azt tudná maga alatt forgatni a kereket, igen. Tehát ahhoz meg fel kell fújódni. Reklámépítészeti megoldások a G-Ban Partners Kft-től. Ez még most nagyon gyári feeling. Hát nagyon közel van hozzá. Igen. Most minimál apróságok vannak módosítva. Ugyanakkor meg a minimál apróságokkal azért 6 tizeddel jobb. Nyilván abban a semi-slick sokat segít. Persze, meg azért. Igen. De azért jó, akkor nézzük máshogy. Tehát ahhoz, hogy menjek körbe-körbe vele, sőt, relatíve így most tök könnyű és biztonságos vezetni mindenkinek, mert inkább nagyon tortolós, és semmi nem történik. És azért 46-6, tehát azt ne felejtsd el, hogy amellett meg marha gyors. Ez egy teljesen
teljesen kényelmes, békés. Igen, csak ti mindannyian olyat akartok, így. hogy inkább harcolnátok, csak legyen még gyorsabb. Hát, vagy legyen móka, igen. Vagy legyen móka, legyen tánc. Szörnyű. Semmi nem jó. De hangja jó. Aha, Abszolút. egyébként igen. Meg nagyon a kiállása nekem nagyon tetszik. Az ültetés. De nem is megy nagyot. Tehát úgy erőbe úgy nem érzed, hogy most úristen. Nem, hát ez Azért még akkor 225 ló volt keréken, amit igen, meg azt ne felejtsétek, hogy Gyárilag, 3 aha. hengeres egy jött, tehát hogy azért Jó, hát de szóval, hogy még biztos, hogy van hova. van. Egy 300 keréken tud így a full gyári motor. Igen? Aha. Csak más programmal? Aha. Meg kell neki cooler, meg mondjuk egy olajhűtőt érdemes. Nem melegedjen Aztán túl. utána is csak szeleprugót kell cserélni, és még lehet egy kicsit följebb menni. Aztán tengelyeket, turbót, és akkor pedig már keréken 400 fölött. Azért az már... Az már egész más az már, világ. az már igen. más. Ezzel a mérettel. Na, halljuk Jánosunkat. 46,847. 2 tized. 1 perc, 29,029. Mind a kettőn 2 tized, mert 4,5 lett a más a két körön. És a hajtás mennyit bír ki? Vagy az még nem tud? Bírja. Igen? Szóval ha még arról nem kaptunk Az még- sehonnan se infót, hogy eltört volna valami. Még a gyári Igen? váltó is bírja. Aha. Az mondjuk jó? És az Igen. viszont nem rossz hír. Az igen. mondjuk Igen, jó. az jó. A kuplungot cserélni kell, Jó, hát nyilván. de egyébként a többi az bírja. Mind a két körön 2 tizedet kaptál, János. Milyen az élmény? Hát ugyanez, és ráadásul tényleg ez, hogy ennyire ortolós, hogy az én bekormányzásaimat nem szeretem. Mindig bekormányoztam, és vissza kell nyitni a Egy agresszív állat vagy. Hirtelen kormányzó? Hát én durvábban kormányzok be, mint ő, ugye. Alapvetően egy csomó autóban ez működik, de ilyenekben nem. Tehát, hogy érdekes módon. Úgyhogy amúgy marhára jó, meg jó a tapadás, csak tényleg nagyon furcsa, hogy kb. Majdnem le kell padlózni, hogy semlegesen forduljon kifele valahova, és egy megmozdíthatatlan a hátulja, ugye. Egy ilyen hegyszerűnél ugye nagyon szeretem, ha egy picit úgy úszkál a legelején. Na hát itt nem tud ezt elérni. Hát még a leghátuljába beraktok egy 100 kilós aksit esetleg, mert az ilyen plug-in hibridek olyan szépen Ja. lifegnek. Az első Manta film jutott eszembe, ugye még most jön a második része. Ott is úgy volt, hogy amikor berakták az erős motort, akkor a szeméttelepről beraktak egy ilyen nagy rohadt ilyen fűtőventi szart, hogy lenyúlja hátulja. Na mindegy. És akkor most jön az a része a műsornak, amikor Oli is mehet, úgyhogy Furcsa, mert azt vártam, hogy ilyen tapadással így nem ez lesz a gond. pedig egyébként a 46.6 nem rossz, meg a 6 tized, de gyorsabb, mint a széria. Hát az csak a gumi. De az a gumi, igen. Igen. Futómű keményebb azért, mint a szériából szerintem. Igen. Tehát az olyan feszesebb. Azt gondoltam, És a sikánon így jól jön át, vagy azért pattog le Jól róla? átjön, átjön, minden, nem de hogy- vészes. Jól átjön, csak Csak szerintem ezt a gumit rárakod a szériára, az ugyanitt megy. Már neki is köszöngetve villog, mint nekem. igen. Meg ahogy nézem, ő is elég nagy kormányszöggel megy. Akkor neki még sok később lesz az jó. Alá tekertem egyben. Nagyon. Nekem általában ugye csak a bekormányzásom rossz, de valahogy nem tudom arra leszokatni Braganról, az be, és akkor utána meg nyitom is, de De van, lehet, hogy valami, tehát biztos, hogy van, amikor az jól működik. Meg de akkor amikor van jobban- elő a tapadás, ugye azzal el is löttyen a Igen, hátul, és nekem igen. az az ideális, és akkor onnantól kezdve hadd szóljon. Most felkapcsolja a tuti programot. Mindjárt elkezd rotyogni. Eddig le volt lassítva, és most az okosság belekerült. Kezéből kihúzta a komputerkábelt. Egyébként jó, biztos, hogy jó alap, csak valahogy kéne, hogy hátul is hajtson. Hogy elég is olyan furcsa, olyan lassan ejti vissza. Hát meg ez a kávédaráló hang.
Hát 3 henger. Tudom, de hogy azok között a rosszabb. Tehát a 230E-nek szebb a 3 hengeres hangja. Egyébként poénabb lenne abból csinálni valami mókaautót. Annak megy a hátulja. Annak megy a hátulja. És tényleg meghagyni izének, ilyen sleepernek. Baby on board. A szebben is megy. Igen. Nem is tekel annyira alá. Itt egy kicsit. Várni is kellett a kigyorsítással, lassabb is lett 2 km-rel az átmeneti a 16. De mindjárt vissza megmondom, te még nálam is rosszabb vagy. Te szenya vagy. Nem. Csak ne legyen gyorsabb. Mert akkor nehéz megmondani. Van az, mikor ez gyorsabb, csak 2 körig. Igen. Nagyon csúszkál. Hasonlóan indexel, mint a tonálén, nem? Igen, minden fékezésnél indexbe kapcsol. Na halljuk. Mentünk? 682 meg 800 valamennyi. Időmérés első kör 47,927. Összidő 1,3. 30,759. 2,2 két körön, és neked Csabi 1,3, a Janinak meg 1,1 előny. Az egyébként nem rossz, Igen. most ment először. Igen. Nyilván ment már ezen a pályán, de hogy azért ezen a nyomvonalon valószínűleg most ment először, Igen. azért kellett legyakorolni. Tök jó. Hát meg láthatóan az ő vezetési stílusát is bünteti ez Bünteti ez a kocsi, Neki meg ez a végképp nem beállítás. való ez az autó. Tényleg. Mondjuk meg, hagyd itt, mert neked nem való. Vagy előre rendes slip kéne, csak hátulra És akkor talán még jobban Igen. tapan. Igen, hogy legyen valami különbség. Van egy rossz hírem. Figyelj, nagyon sok humorral készültünk. Az egyik, hagyd itt a kocsit, mert ez a vezetési stílusodat nagyon öli, neked ez nem való ez az autó. Rosszabb vagy, mint én. Bekormányzás. Tudsz rosszabb lenni bekormányzás, mint a Jani, mert nagyon alátekerten mész. Igen. 1,3 a hátrány egy körön, amit a Csabitól kaptál. Ami egyébként el kell mondanom, hogy nem annyira rossz azok között, akiknek egyáltalán hagyjuk, hogy vezessenek, mert például Szabó Krisztián a saját szuperkárjával 2 felett kapott egy körön, úgyhogy nyilván van különbség, de annak köszönhető, hogy láttuk, hogy azért ez az új pályavonalvezetés, ez neked annyira új volt, hogy Még nem mentem, igen, de jó volt. ezt észrevettük az első rajtnál. Nem, meg egyébként az kívülről is látszik, hogy alátekert kormánnyal próbálsz bemenni, és nyilván az nem elég gyors, úgyhogy kell fejleszteni, de nagyon jó a kocsi. Nagyon jó a kocsi, mert egyébként összességében azért a 46.6, amit Csabi tudott, az nem olyan rossz, sőt, hát ugye Toyotákon belül a második, utcai autóból az első. Hát meg igazándiból, ha valaki ilyen kicsit pályanapozós autót szeretne, akkor ilyet nyugodtan vehet ilyen szempont, mert elég könnyedén lehetett elég gyorsan menni vele, és nem volt semmi veszély. Hát meg azt mondja Oliver, hogy megbízható. meg hogy Igen. marha sok minden van hozzá interneten Polcon, rendelősben. Igen, polcon, tehát nem neked kell kitalálni. Igen, csak hogy egy könnyen vezethető, elég lendületesen. És Minden esetre az következő lépcső az egy hajtásprogram legyen. Az biztos. Igen, hát reméljük, hogy az segít egyébként. Hogy elússzon a hátulja, hogy megbeszéltük. Hát gyakorlatilag most az első gumit bünteti a kocsi kb. Persze. Mert Igen. túlmelegeti nagyon hamar. Tehát lehet azért küzdöttél a végén már ennyire, mert Igen. ugye csak az darálja, az meg lehet, hogy meg sem melegszik a hátulja. Vagy idézőjelben megmélegszik, de nem. Hát pedig ha már széttart hátul, akkor olyan sokat most már nem tudsz Igen, így igen, ezzel tehát a nem. széria setuppal. Nem, ebben ennyi volt. Igen. Oliver, nagyon-nagyon szépen köszönjük, hogy Én is hoztad. köszönöm. A nézőknek üzenem, hogy lesz még a fiatalember az adásban. Hasonló ruházatban, mert ma vesszük fel azt is. Úgyhogy pár héten belül majd láthatjátok. Még nem árulom el, hogy melyik másik autóját hozta, de hozott. Úgyhogy egyőre most búcsúzunk, de jövő héten is lesz Laptiming, addig is kövessetek minket is, Olivéréket is mindkét csatornán. YouTube, Facebook, Insta, TikTok. Nem tudom, biztos van még ezen kívül is pár darab ilyen social média, azokon is. Találkozunk jövő héten. Sziasztok! Üdv mindenkinek, sziasztok! Visszatértünk 2 kisméretű, de nagyon sportos kocsival. Itt lesz velünk egy Cayman, ami, ha jól tudom, volt már itt az adásban, és a tulajdonosa a fiúk elmondásai és igényei alapján fejlesztette egy picit. A másik pedig egy nagyon menő kis SLK, amin hát fönt van az AMG felirat, majd erről is beszélgetünk. Modell és hobbi, a modellautóbázis. Hedo.
az út, ami összeköt. A műsor támogatója a Székely Csemege. Ülj be te is versenyzőink mellé, és éld át a száguldás különleges élményét a Hungaroringen. Jelentkezz a Phoenix Motorsport elérhetőségein. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.